Sziasztok, Dávid vagyok, és úgy gondoltam, csinálok egy kis videót a YouTube-ra a testvéremről. Én a Gumi Maci, hova mész? Hova vagy? Na minden, én a Gumi Maci, Nem szabad, mert fájni én fog. akarok, Nem szabad, mert fájni fog. én akarok. Akkor csináljad. Mondtam, hogy ne csináld, mert fájni fog. Megint megmondtam, és megint nem hallgattál rám. Dezső különleges. Ő másabb. Ő sokkal másabb, mint a többiek. Láttam, próbálkozok videókkal erre a YouTube-éra. Több-kevesebb sikerrel. Sziasztok gyerekek! Én vagyok a Dezső. 18 éves vagyok és még nem volt barátnőm, szóval ha gondolod, akkor itt van a telefonszámom és elmehetnénk egy játszótérre játszani. Dezsőnek nagy fantáziája van. Néha túlságosan is nagy. Dávid, nézd, egy fa. Nem. De ez egy fa! Az nem fa. És most Nem. ásd el magad! Hagyd már a papújázást! Köszönöm. Olyan jó ötletei vannak, amivel fel tud idegesíteni. Hagyd már a papikázást! Gyerekek, játszunk egy játékot. Kitaláltam egy olyan játékot, hogy ezt csak okos gyerekek játszhatják. Semmit kicsiknek. A kicsik nem játszhatják. Ezt csak a jók játszhatják. Értitek? Az a lényege, hogy hol van Dezső ezen a képen. Hol? És ezen a képen. Hol? És ezen. Hol? Hol van Dezső ezen a képen? Hol? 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 Ott van Dezső! Hogy találtál meg ilyen hamar? Szeretem a testvéremet, de általában úgy össze tudunk veszni, főleg a semmin. Disco, disco! Dávid, játszotok ezzel a játékkal? Nem. De én akarok ezzel játszani! Nem, mert holnapra házi feladatom van. Nem érdekel, hogy neked valami házig van! Amit nagyon szeretek benne, hogy mindig azokon az embereken töltik ki a dühét, akiket szeret. Ez tényleg mindig így van, hogy azokon az embereken töltjük ki a dühünket, akiket szeretünk? De én játszani akarok ezzel! Miért nem lehet felfogni, hogy én játszani akarok ezzel a játékkal? Miért? Anya úgyis azt mondta, hogy hiba voltál! Nem voltam hiba. De anya azt mondta, Dezső, te hiba voltál! Hogy gyere, itt van a játékod. És a házi feladatod? Ezekkel a játékokkal nagyon fel tud idegelni. Ez nehéz játék, nagyon nehéz játék. Jaj, ott egy fa, ott egy ember, ott egy ember, ott egy ember. Dávid, segíts, ott egy ember. Mit csináljak, Dávid? Be fog halni. Dávid, ott egy ember, segíts! Ez nem ember, hanem fal. De esőt meglököm, hogy éppen egy picit is hozzáérek, akkor nagyon hamar képes megsértődni és egy helyben állni és duzzogni. Na, nem akartalak megdöbni. Mindig ugyanaz megy. Mindig ugyanaz. Ha Dezső nem létezne, az életem nyugodt lenne és normális. Dávid, ébresztő. Mondja, mit akarsz már megint? Nálad aludhatok? De miért? Itt van a karbantartó. És mit keres itt?
Nem tudom. Nálad adhatok? De miért? Bent van a szekrényembe. Hol? A szekrényembe. Mit keres ott? Eljött és bezártam oda. Nálad mi? adhatok? Gyere nyugodtan. Köszönöm. Vagy csak meglepődni. Nézd már, Dávid! Itt van Dávid, meg az én hálom. Beszéljünk. Dávid halott. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok! Dávid! Fagyit akarok. Nem. De én fagyit akarok! Azt mondtam nem. Jó, akkor egy hölcsögöt. Mi? Akkor egy hölcsögöt, meg egy fagyit. Nem. De miért nem? Sziasztok! Dávid! Mondjad. Nézed egy csúnya filmet? Mennyire csúnyán? Eléggé csúnyát. Az ördögök táncát. Csúnyább. És mit? Ott álltam a párnád alatt a nappaliba. Mi? Azt nem. Az még túl pici vagy. Hé, Dávid. Idősebb vagyok nálad. És? Mindegy, leszarom, megnézem azt a filmet. Nem. Dávid! Mondjad. Elrögtem magam. Tudtam, hogy ez érdekel fogok baszni. Finoman. Dávid! Dávid! Igen? Kelj fel!